Jó estét, vagy jó hajnalat? Ez a röhögés ismerős volt? Bizonyám. Hallgassuk egy kicsit tovább. Még idéz volt az azért. Tüske. Véletlenül. Igen, jól hallottátok. Ez Matt Alexovics. Igen, ez Matt Alexovics. Csávó, az egyszerűen annyira poénos. Ez valami hihetetlen. És épp ezt a... ez mi ez? Unfair Mario, ez egy szar videót nézem. Hát meg kell, hogy mondjam, hogy szakadtam, mikor végignéztem a videót. Talán ezekkel a röhögésekkel. Csávó egyszerűen hihetetlen, hogy tud így nevetni. Nem tudom, szerintem nagyon humoros. És ahogy látom, ez elég sok embernek ugyanígy van. 237 videója van, 60.167 feliratkozója, és úgy videónként 50, ezt éppen 51 000-en látták, tehát azért van. Na most erről áttérve, ez a Unfair Mario, ez valami fantasztikus játék. Barátomnál, mikor voltam, kijátszotta az Unfair Mario-t. Utolsó mappon ott nál tartott, mikor beszéltem vele, és valóban tényleg láttam, hogy 1500 halálnál volt, mikor végigvitte. Tehát nem tudom, hogy ő volt a béna, vagy tényleg egy kibaszott nagy csalás ez a Unfair Mario. Én is játszottam, 4-es szintig jutottam, ha jutom a 4-es szinten már egyszerűen már agyfasz volt, mert egyszerűen nem tudtam semmit csinálni. Most is itt van valami videó. Elég durva a cím. Faszom. Ne szopassál már itt az elején. Ez mi? Ezt nem láttam. Ő is nagyon happy az a csávó, hogy táncol, hogy ilyen, ez nem is Unfair Mario. Use the arrow key to move and jump. Oh, I see. Micsoda? Ja! Ez nem az Unfair Mario. Unfair Platformer. De ez látom, ez egy kicsit trollabb, mint a Unfair Mario. Durván néz ki. These message boxes always mindig igazat mondanak. Oh, igen. Again gone. Igen. Kapásból meghalt. Nem megy az ugrásból? Ups. Ez érdekes. Ez a kocka, ez ismerős nekem. This is a trap. Ez is tud röhögni, hogy hallom. Hogy? Azt meg 3 másodperccel ezelőtt mondtam, hogy ismerem azt a trükket, menjünk alul. Alul is jól járták, koma. Ugrás. Igen. Igen. És leesés. Ez is jó. Ez is egy happy csávó. Harmadikra ugrunk, mert ugye az is csak, de az is, de jó. This game has traps in it. Figyeld. Nem. Ó, checkpoint. Nagyon hasonlít a Get-Mario-ra. Kibasztatóak ez a Get-Mario-ra. Kapásból meghalt a középső. Mondd meg! Se baj.
Szabó Peresre is. Azon kezd durvább lenni. Happy nagyon nagy csávó. Igen. Hát kicsit kezd elszállni az idegrendszere. Nem ugrik, bassz meg, nem ugrik, nyomom a gombot és nem ugrik, hidd el! Szegény kicsit mérges lett, tehát Menj a faszomba! kicsit, igen. Hát, nem tudom, a Alexovics videója jobban tetszik, tehát egyszerűen valami hihetetlen ez a röhögés, stb. Hoppá, bocsi, bejött valami hülye buzi reklám megint. És onnan tudjam, hogy ja, Mario Land. Ez a röhögés. Ez valami hihetetlen. Azt mondjam, Pazdusz blog. Mondjam. Ahogy fejtettem. Ez kicsit funabbnak néz ki egyébként, mint a Cat Mario. A Cat Mario az inkább ilyen elvetem, ezek után mondom én. Kurva. De, checkpoint. Nem, not falling for that. Ha megjelenés. Tényleg checkpoint volt, na mindegy. És akkor plugin. Mi a szarban ezzel a játékkal? De valahogy szakadok. Meg. Valahogy szakadok ezen a röhögésen. De ez Ez a megjelenés. jó, hogy nem tart annyi ideig a halál. Hát jó, hogy... És akkor... De basz meg! Milyen kicsit kapásból ez a röhögés. Na jó, hát kicsit unfair videó, köszönöm, hogy megnéztétek, szevasztok!